Benedek Elek, Brekeke úr házassága. Megunta Brekeke a magányosságot, igen, megkívánta a szent házasságot. Megkívánta, haj, de hiába kívánta, mert a béka kisasszony kik közül válaszon, valabár ezer is hideg volt iránta, mint a jég oly hideg, nem kellett senkinek. Bántotta brekekét ez a nagy hidegség, kurottyországban, hogy senkinek se tessék. Szörnyű haragjában magát frakba vágta, s addig meg nem állott, sehol meg se szállott, ment, mendegélt folyton, tiszántul, dunántul, hegyre fel, völgybe le, még bele is sántult, míg rá nem talál a legszebb virágszára, aki a lánya cincogi királynak, mezei egerek hatalmas urának. Nagyot szíve a jó brekekének, s szállott ajakáról az alábbi ének. Hős király leánya, szívemnek bálványa, a nevem brekeke, ó mondjad, kelleke. Örökös párodnak, még a világ s két nap. Felelt a királylány, kinek hangja vétnyabb, vékony sejem szállnál, s szebb a citeránál. Uram, bár magamat megtisztelve érzem, ajánlom magának, hogy más után nézzen. Vigye az írháját, rózsabokrétáját, van már nekem párom, éppen ide várom. Szegény brekekének arca nagyot nyúla, monoklia mögül a köny kicsordula. Frakra, monoklira vala nagy költsége, s haj, még nincs felesége. Itt a mese vége.